Sziasztok, Zsolt vagyok. A mai videóban a DIY Detail Quick Beads nevezetű, ilyen quick detailerét, szóróviaszát, gyorsviaszát, nem tudom minek hívjam így hirtelenjébe, fogjuk kipróbálni. Na most azért nem tudom minek hívjam hirtelenjébe, mert azt mondja, hogy grafén tartalmú kerámia bevonat, de értelemszerűen nem ez a felkenem, hanem felfújod, leöblített verzió. A terméket amúgy a diydetailing.eu-tól kaptam, viszont ez nem egy fizetett hirdetés, az őszinte véleményt fogjátok látni és hallani, mint mindig. Remélhetőleg most nagyjából el is állt az eső, kocsi le van már mosva, éppen itt csepegő esőben mostam le. Úgyhogy, na mindegy, az a lényeg, hogy felfújjam a terméket, hagyom majd egy olyan jó fél percig hatni a járművöm, és utána alulról felfele lemosom, vagy pontosabban felapplikálom a vízzel, és majd fentről lefele pedig leöblítem. Kezdjük is! What you want to, please don't be polite, cause I like your attitude. Let's forget about a curfew, cause all that is stuck in my head. It's me and you, pulse speed and my heart is racing, but I'm not sure I wanna place it, cause it only does this with you. Our bodies meet, I can feel the tension, move us into the next dimension. Let's just let our bodies be true. Regrets, girl, put your faith in me, even though we just met. Let's forget about a curfew, cause all that is stuck in my head. It's me and you, pulse speed and my heart is racing, but I'm not sure I wanna place it, cause it only does this with you. Our bodies meet, I can feel the tension, move us into the next dimension. Let's just let our bodies be true. We make out for the thrill of it, mess around for the thrill of it. Don't stop now, never let this end. For the thrill of it, we can have with no regret.
She's a roller coaster. Oh, she's a flame. I'm burning up inside, but I can feel no pain. I won't try to stop her. She can't be tamed. I'm so in love with her. I fall and try again. Get up and try again. Get up and try again. Get up and try again. She's a roller coaster. Oh, she's a flame. I'm burning up inside, but I can feel no pain. I won't try to stop her. She can't be tamed. I'm so in love with her. I fall and try again. Get up and try again. Get up and try again. Get up and try again. Na hát persze megint elkezdett esni az eső, mert miért ne? De legalább tudtam néhány fotót csinálni, hogy milyen kis gömbökbe áll a víz, a kocsin, az esővíz. Na hát ez volt a DIY Detailnek a Quick Beads nevezetű, hát ilyen gyorsviasz, a szóróviasz, a bevonata, grafén-kerámia bevonata. Néhány helyen kétszer is azért fel kellett, hogy applikáljam, valamilyen okból kifolyólag, nem tudom megmondani, hogy miért, mert ahol elsőre sikerült, ott gyönyörűen dobta a vizet, valahol kétszer rá kellett azért, hogy menjek, de így most már szépen beterítette az egész felületet. Illata amúgy, hát ilyen kellemes, de van valamilyen érces szag a háttérben. Jól fel kell amúgy rázni, mert le van ülve ugye az aljára ilyenkor a grafén, a fekete színű grafén, és hát mindezt leszámítva egyébként szerintem szépen teszi a dolgát. Más videókon, amiken láttam, ott ráfújtak tényleg egy párat, négyet egy ajtóra, és gyönyörűen hajtotta a vizet, valamiért ennél a szekérnél többet kellett ráfújni, pedig ugye alulról felfele terítettem el, még nem is az, hogy mellemostam, vagy valami. Na de mindegy, tehát ettől függetlenül nyugodt szívvel tudom ajánlani, szerintem jó a cucc. Csak egy gyors info, 2024. június 14-én a diydetailing.eu-n majd lesz valami leárazás, a mértékét még hirtelen nem tudom, de érdemes körbenézni, miért ne. Ezzel a videó véget is ért, ha tetszett, küldjetek rá egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, ami nem tettétek volna, és nyomjátok meg a kis csengettyűt, így nem maradtok le én is ehhez hasonló videókról. Köszönöm szépen a figyelmeteket, és kívánom, hogy legyen szép a napotok. Sziasztok!